egyre jobb teljesítményt nyújtanak a tanulóink, különösen az általános iskola alsó tagozatai. Ha hiszitek, ha nem, Európa élvonalában vannak a gyerekek. Most ezt az oktatási rendszert újjá alakítjuk, csinálunk egy mást, kezdjük újra, és majd visszaesünk a sötét középkorba. A közszférában bejelentett bérbefagyasztás és létszámstopp drámai következményekkel fog járni az egészségügyben, oktatásban, államigazgatásban, mindenhol, aki közszférában dolgozik. A legjobb embereink elmennek külföldre, ott keresik a boldogulást, pedig nekik pont őket kellene megtartani. Pont ezek az emberek azok, akik tudásukkal előre vihetnék az országot, és pont ezekkel az emberekkel nem ül le a kormány társadalmi párbeszédre, hogy mit, merre, meddig lehetne jobbá tenni ezt az országot. Nem, őket elüldözzük. Máshol viszont nagyon jól termelnek. Nem kérdeznek meg senkit arról, hogy mit szeretnél, hogy szeretnél. Mindenki azt mondja, a szakszervezet ellenség. Tudomásul kell venni mindenkinek, hogy a szakszervezet az államnak nem az ellensége, hanem a szakszervezet az állam része. És az állam része az nem akarja tönkretenni az államot. Segíteni akarja az államot, mind az állam, mind a saját maga jobbulása érdekében. Félelmet keltett a munkavállalókban az, amikor bejelentették, hogy a munkatörvénykönyve Európa legrugalmasabb munkatörvénykönyve lesz. Itt már félnünk kellett volna. Aki egy picit is foglalkozik a dolgokkal, az tudta, hogy el fognak minket adni. Minket ki lehet rúgni majd végkielégítés nélkül, minimális indoklással, le lehet venni a munkanélküli segélyt 3 hónapra. Én megmondom őszintén, nem is szeretnék munkanélküli segélyt, és úgy gondolom, ti sem szeretnétek munkanélküli segélyt. Mi munkát akarunk. Kevesebb pénzért fogunk több munkát végezni, kiszolgáltatva kényre, kedvre, aztán majd hazamegyünk, és meg fogjuk magyarázni a gyereknek, hogy tavaly még kaptál cipőt, idén már nem. De a tőke hízik. Az offshore cégekbe, az ellopott állami vállalatoktól kisíbolt pénzekbe senki nem gondolkodik. Senki nem azt mondja, tőlük vesszük vissza a pénzt, hanem azoktól akarják visszavenni, akik eddig befizetők voltak. És mi is adjuk. Nem tudom, hogy miért. Az autóbuszvezető napi 12-13 órát dolgozik, nem tudom, tudjátok-e? És azt tudjátok-e, hogy ebből törvényesen 8,5-9 órát fizetnek ki. Van egy autóbuszvezető, 4 órát ingyen tölt a munkahelyén. És sajnálja mindenki tőle a családtagi bérletet. Ez az állami rabszolgatartó társadalom, aki 4 órát ingyen dolgoztat. A munkatörvénykönyvében benne van, az elvégzett munkáért bér jár. A kormány hoz egy törvényt, és saját maga megszegi. Nem fizeti ki a dolgozóit, 0 forintot kapnak. Beszélnünk kellett volna ezekről a dolgokról, mert ezek fontosak. Nem tettük, nem beszéltük róla. Ha nem tanulunk meg kellő módon beszélni, vitázni, érvelni, nem lesz a gondolkodáshoz való tudásunk, eszköztárunk, és nem lesz szabályrendszerünk sem. Mi követeljük a kormánytól a társadalmi párbeszédet. Követeljük a szakmai társadalmi párbeszédet. Követeljük azt, hogy beszéljék meg minden szakmai szervezettel a problémáikat, mert szerintem rengeteg problémáról nem is tudnak. Hoznak egy döntést arról, amit nem tudnak. Azért vagytok itt, mert azt hiszitek, és nagyon remélem, hogy így is lesz, hogy a kormány meghallgatja a szavunkat, felülbírálja eddigi tevékenységét, szakmai érdekegyeztetést kezd velünk, mert részei vagyunk mi is a társadalomnak. Részei vagyunk, mint testnek a szív. És ez a szív adja az agynak a vért. De ha a szív észreveszi, hogy az agy nem jól működik,
és a szív ellen tesz, akkor bizony elzárja a csapokat. Fel fogja hívni a figyelmet a helyes működésre, és ha nem működik normálisan, akkor a szív majd parancsot ad. Először gyógyszert próbál adni, és ha nem gyógyul, akkor jön a szike. A miniszterelnök úr 2011-ben egy parlament előtti felszólalásában a következőt mondta. A kétharmados választási nyerés megfellebbezhetetlen. Miniszterelnök úr tévedett. Azok az emberek fellebbezhetik meg, akik megválasztották. Azok az emberek le is válthatják a kormányt. És hogyha így megy tovább, szerintem le is fogják váltani. Bocsánat, fogjuk. Nem akarunk gyáván és szűkölve elmenekülni, bebújni házainkba, lakásainkba és várni azt, hogy a multinacionális cégvezető vagy a pribékei kiszolgáltatva, és mindannyian tudjuk, hogy most már vannak ilyen cégek, akik igenis dolgoztatnak embereket túlórákba úgy, hogy nem fizetik ki. Ők eddig sem kaptak pótlékot, most tőlük is el akarják venni. Hiszen mindenki tudja azt, hogy a bérek, nagyon sok olyan foglalkozás van, hogy a bérek túlórákból állnak. Mert egyébként minimálbér alatt keresnének, ha nem lennének pótlékok, nem lennének túlórák, nem lennének hétvégék. Vannak olyan munkahelyek, rendőrök, mentők, tűzoltók, katonák, autóbuszvezetők, vonatvezetők, hogy hajnalba, éjjel-nappal minden össze-vissza műszakba dolgoznak, és mindent sajnálnak tőlük. Korkedvezményt, korengedményt, bármit. Mindent sajnálnak, elvesznek, és remélem nem fogjuk hagyni. Én nagyon örülnék annak, hogyha mikor hazamegyünk, azért elmondanánk a szomszédainknak, barátainknak, elmagyaráznánk azt, hogy nem csak miértünk szól ez az egész, hanem Magyarországért szól ez az egész. Azt szeretnénk, hogyha ez a Magyarország olyan ország lenne, hogy a gyermekeink, unokáink büszkék legyenek ránk, és amikor felnőnek, akkor azt tudják mondani, igen apa, igen anya, köszönjük. Én is köszönöm. Olyan csendben van az elvon. Igen, ki van az? A száraz a foka. Mobil tudnánk is. Mi lenne?